mai rohanó világunkban nagyon fontos, hogy egészségesen táplálkozzunk, nagyon fontos, hogy odafigyeljünk magunkra. Gyógyszerész úr, milyen természetes megoldások léteznek? A megfelelő étrend, a megfelelő életmód kialakítása lényeges az életünkben. Ugye halljuk folyamatosan, hogy mennyire fontos a sport, a napi szintű testmozgás, de emellett lényeges az étrend is, és a megfelelő étel minőségek a bejuttatása. Mai világunkban nem tudunk már olyan élelmiszerhez jutni, ami mondjuk 50-100 évvel ezelőtt volt, ahhoz a húshoz, azokhoz a zöldségekhez. Ez létfontosságú, hogy az étrendünket táplálékkiegészítőkkel, természetes, gyógyhatású étrenddel egészítsük ki. Több száz éve használják gyógynövényként a fekete retek kivonatát, ami ősszel terem, és a gyökerét használják fel. Ebből préseléssel állítanak ki egy kivonatot. Ez a fekete retek kiváló táplálékkiegészítőként, hiszen természetes anyagban rostokat tartalmaz, inulint. A rost az nagyon egészséges, mert a puffadás, a teltségérzet leküzdésében kimagasló szerepet tölt be. Emellett korunk civilizációs betegsége a divertikulumok kialakulása. Ez a vastagbélben ilyen kiboltosulások, kiöblösödéseket jelent, ami be tudnak gyulladni. Ez 65-75 évkorban, tehát idősebb korban kezd el kialakulni. Ezt meg tudjuk előzni, hogyha rostban gazdag étrendet fogyasztunk, vagy fekete retek kivonatot fogyasztunk valamilyen formában. Ritkán hallunk a fekete retekről, tudom, hogy létezik, de annyira nincsen benne a köztudatban, pedig milyen egészséges, mint kiderült. A több száz éve ismert és használt gyógynövényként alkalmazott fekete retek latin neve a Raphanus sativus. Zöldség, káposztafélék családjába tartozik, ősszel terem, és a piros retekhez képest egy kicsit másabb az íze, erősebb, dominánsabb, csípősebb, keserűbb, de akár mézzel fogyasztva, akár gyógyhatású táplálékkiegészítővel fogyasztva kiváló hatással tud rendelkezni.